el fogják tőle kommunikálni ezt a kutyát. Istenem! Azt bárki el tudná lenni, de mindenki nem, azért már ragaszkodik hozzá. Na most hol vagy, szívem? Itt van a Te kimaradtál buliból, gyere! Gyere, kincsem! Labdát meg elhagytad? Tessék! Ez a Alizbotja, igen. Szaladgáljatok! Rövi! Jaj, de szép vagy az anyád, csak megy a zsövihez. Letölteni a lábáról? Ott a barátnőd, Cleo. Ajajajajaj. Hoppá! Na, Cleo elkapta. Gyertek ide. Cleo! Gyere gyorsan, gyere. Szia, drága! Ez a közelelő sem mutatom magam. Cleo, gyere vissza.